A Városi Sportcsarnokban megrendezett eseményen a környezetvédelemre fókuszáló ökoműhelyek, különféle játékos versenyek és attrakciók várták a gyerekeket. A mai nap folyamán a gyerekek megtanulhatják, hogy miért fontos, hogy válogassák a szemetet, hogy az egyes termékek mennyi idő alatt bomlanak el a természetben. Megtanulják azt, hogy miért fontos madáretetőt építenünk. Megtanulhatják, hogy a szennyezett víz milyen károkat is okoz, és miért kell megőriznünk a vizek jó minőségét. Reméljük, hogy megtaláltuk azt a formát, amivel meg tudjuk szólítani a gyerekeket, és tényleg törekedünk arra, hogy játékos, szórakoztató módon adjuk át nekik ezeket az információkat. Az elmúlt időszakban a minisztérium több projektet és kezdeményezést is indított a környezeti nevelés népszerűsítésére. Úgy gondolom, hogy a gyerekekbe fektetett energia az, ami mindenképpen megtérül, és a jövő generációja szerintem már másképp fog hozzáállni a környezetéhez. Bízom benne, mint a miénk, és vélem szerint az a befektetés, amit belőjük fektetünk, az valamikor meg fog térülni. A gyerekek azok, akik a legfogékonyabbak az újra, és úgy gondolom, hogy ilyen szórakoztató formában nagyon sokat meg is tudnak tanulni arról, hogy miért fontos óvni a környezetünket. A gyerekek megnézhettek egy előadást is, amely a környezet iránti tiszteletre irányította a figyelmet. A minisztérium a továbbiakban 10 helyen tervez megrendezni a Zöld Nap programját, amelyet szeptemberben folytatnak.